Kajás vagyok. Pont most kell tárolni a faszomba. Te tárolod? 99. Fúj. Nem veszem! Gyorsan tárolod fel. Veszed? Nyomd le az ujjod! Az ujjad nyomd le! Ne kiabáljuk, még lehet itt a szomszéd. Mivel ne hány, Szálljuk már be, szálljuk már! be van, kulcsolva. Nyomd le az ujjad, bazd meg, ha nem jön. Nekem még jön. Egy rajtam is így rögtön, ahogy. Hol kenyér? Lenyomja, konkrétan. Kenyér kell. Nyomja! Ide. Egy máné. Ennyi. Zo. Het is een optie. Kijk. Dat is Azt megtudáltam. Ide. Adj már a kérdőt. Fúj de büdös. Nagyon büdös. Mit? Hé, papír, ott van az átszélén. Ó, ez abbasszom már megmutatni neki. Tényleg ezek vannak. Ja, megvan ez az. Semmi baj. Ez egy új lenyomás. Következik egy új lenyomás. Nem benyomás. Dől meg! Ismételd meg! Tedd már le a gecibe, egy lappal a fasz. Sétál! Ne sírjál már, nem. Nem, én nekem is mindig Gyula. alszó álljunk, azon mindig Gyula. könnyezek. Menjünk le. Basztam le. Menjünk fel. Fúj, nagyon büdös. Nyugi, fekete, én sem csináltam múlt héten, hogy Én már régen csináltam, ezt nem régen. de mondd már meg, minek nem rágod meg a húst? Egybe jött ki, bazd meg. Rágd meg! Ez meg akkor. Ez meg akkor. Új, az nagyon Milyen nem rágod meg? Gyere Feri, te is ezt meg akkor, baszeg, jól akkor legalább. Megeszed a hányát,